Hi everyone, hope you well. Today's video is about my handbag, or you can also call this bag a shoulder bag. And the other one that I carry with me is a backpack. I use either or, not both at the same time, depending on where I go or what I do on the island. A mai videó a táskámról fog szólni, a kézitáskáról, ez a kézitáska, illetve a hátitáskáról, amit általában cipelek magammal, attól függően, hogy hova megyek és mit csinálok a szigeten. Vagy az egyik, vagy a másik van nálam. A kettő együtt általában nem. Belenézünk a táska tartalmába, megnevezzük a tárgyakat. We're going to look inside my bags and name the contents. Let's begin with the handbag. Kezdjük ezzel a kézitáskával. Ezt úgy is hívhatjuk, hogy shoulder bag, az a váltáska. A táskának ez a része, ez a C, ezt úgy hívják angolul, hogy strap. Na nézzük. A három legfontosabb dolog, ami mindig nálam van, keys, flat keys, ezek a lakáskulcsok, purse, ez a pénztárca, Amerikában viszont úgy mondják, hogy wallet. What's inside my purse? A bank card, a travel card, an ID card, some cash, plasters, this one is very cute, small pieces of paper in case I need to write something down. Ezeket a papírfeszeket, amik igazából a receptek a boltban a fizetés után, aminek sima a hátulja, azokat elmentem, hát ha valami fontosat le kell jegyeznem néha. The third most important thing that I always carry with me is my cell phone that I cannot show you at the moment because I'm recording on it. A harmadik legfontosabb dolog, ami mindig nálam van, az a mobiltelefonom, amit most nem tudok megmutatni, mert ezzel készítem a felvételt. Angliában ezt úgy hívják, hogy mobile phone, Amerikában pedig cell phone. Let's see the rest. Nézzük a többét. Antibacterial hand gel, antibakteriális kéz tisztító. Ezt még bőven a pandémia előtt kezdtem el használni, és részese lett a táskám tartalmának Londonban, mert nagyon sokat használtam a tömegközlekedést, és a publikus WC helyeken sokszor nincsen szappan, és akkor ez nagyon jól jött. Chewing gum, rágó. A packet of tissues, egy csomag zsepi. Lipstick, ez a rúzs. Lip balm, ajakír, magyarul, yeah. Ajakír, ír, okay. I've got a couple of snacks, in this case mojis. I don't always have mojis, but I definitely carry a small packet of snack all the time. Valami kisebb harapnivaló mindig van a táskámban, ebben az esetben a moji, ez nem tudom, mi magyarul. Hát ezek nem egészséges. A harapnivaló néha ilyen van, néha pedig valami egészséges, magyaróféle vagy szárított gyümölcs. I also have a small notebook and a pen. Na nézzük ezt. This is called a nail file, körömreszelő. Az utolsó dolog, amit fog mutatni a táskámból, az egy ilyen kis tokban van. It's called a floss pick. Én ezt a részét használom, ez a floss, ez a fogsejem. Ez pedig a toothpick, a fogpiszkáló. Okay, so we killed my handbag. Let's look inside my backpack. A hátitáskába több dolog fér, és kicsit másképpen pakolok, szóval azokon kívül, amiket bemutattam, vannak extrák. Kicsit másképp is pakolok, meg például a kisebb dolgokat belerakom ebbe a, hogy hívják ezt, övtáskába. Ez angolul a bum bag. Van például nálam egy, ez valahogy mindig itt van, ez már nagyon régóta benne van, a plastic fork, egy műanyag villa. Arra az esetre, ha például veszek valamit enni, és nem jár hozzá evőeszköz, akkor nem tudom, gondoltam, hogy jó, ha van. A nagy táskába belefér, nem nagy súly, szóval ott van már hónapok óta. I cannot explain why, but I also have a permanent marker inside my backpack. That's together with the plastic fork. They are good friends by now. Együtt élnek jó barátságban a hátitáskámban már hónapok óta, és nem használtam őket. A deo stick,
sunglasses. It's very sunny and hot on the island. My eyes are very sensitive, so they come handy. A bottle of water. Uno cards. I like to play Uno. I often go to the beach when I go to the city, Puerto de la Cruz. It's one of the bigger cities in the north where I play beach volleyball, and sometimes we play cards and some other games, you know, on the beach, and I always have Uno cards with me. And power bank. I don't always have it with me, but if I leave in the morning and I know that I will come back late at night, I have the power bank with me in case. Hogyha korán reggel hagyom el a lakást, és tudom, hogy késő jövök haza, akkor mindig nálam van ez a... Hát ez nem tudom, hogy magyarul. Szóval nem a töltőt viszem magammal, hanem ezt a power banket. A jacket. That's again in case I come back late. And because this is a very thin fabric, I sometimes wear it as a protection against the sun. Ez egy olyan jacket, ami nem meleg, tehát ez csak egy nagyon finom, vékony anyag. És az azért van nálam, hogy este, ha esetleg hűvösebb van, akkor felveszem, illetve akkor is, amikor nagyon meleg van, és hogy védjem a bőrömet a leégéstől, akkor ezt felveszem. Aztán van nálam törölköző, hogyha olyan helyre megyek, ahol van tengerpart, és nagyon meleg van, akkor néha csak bemegyek a vízbe, megváltózom. Úgyhogy mindig van nálam egy törölköző. Towel, angolul, bikini. Ezek nagyon kis helyet foglalnak egyébként a táskába. Ezt így általában összerakom. And the last thing I can fish out from inside my bag is the visor. Ez a napellenző. Ezt is elsősorban a röplabdázásnál használom, illetve akkor, amikor nem akarom napszemüveget feltenni. Csak ezt, és akkor ez így beárnyékolja a szemem fölött, és már is jobban látok. Alright, so that's the end of this video. Before I say goodbye, the question to you is, what's inside your bag? Mi van a te táskádban? Próbáld megnevezni a dolgokat. You can start your answer with the I have or I have got, and you can start to name the objects. Tehát mi van a te táskádban? Próbálj válaszolni erre a kérdésre. A választ az kezdheted azzal, hogy nekem van, ez az I have, vagy pedig az I have got, és felsorolod a tárgyakat. Ez gyakorlásnak jó lesz, sok sikert hozzá, mi pedig találkozunk egy hét múlva. Köszönöm, hogy itt voltatok, ha tetszett, lájkoljátok, osszátok meg, vagy iratkozzatok fel, hogy nem maradjatok le a következőről. Thank you for being here, thank you for watching and listening. I'll see you next Monday. Bye for now.